Kusson már be! Sziasztok, srácok! A mai videóban részadákizni fogunk újra. De most itt lesz velünk Patrik. Köszönjük a nézőknek. Meg ugye már Tabika is itt lesz. Hát tudom, mert én egy OG videós vagyok. Rám emlékeztek, még Tabikával játszottam. Man, shut your ass up. Ott egy pingvin. Egy kakos. Mi ez? Egy kakos. Kakos. Az egy... Még óvod szürke. Pingvin. Ez kakos. Ez kakos. Nem, az lava. Az ott lava csicska. Chicken, az a lába csicska. Vattakok, nekem bugos a játék. Jó, Én egy játék a izé. Barta, vágos. na, kibontsuk ezt a hülye kacsát. Brightel, megölöd a kacsát. De nem már. I'm a ducky, látod, így felborul mindig a kacsa. I'm a ducky, I'm a hülye. De még I'm egyszer a fel kell idióta. borulni, én pop. De nem már Dagi. Ember, Dagi mindig bánt. Ő egy bulli. Van. Ne bántsál már, Dagi. De most már komolyan már.
egész évig a mikrofon nem volt bekapcsolva. Hú, 99. jó srácok, bocs, a mikrofon nem volt bekapcsolva, én egy hülye vagyok. Itt egy kard. Kommentáljatok, ember, hogy álljak fel? Komoly vagy, ugye? Meg neki a missit. Kell, a Dakinak kell. A Dakinek kell egy barát. Igen, a Missnek. Ja, Ha? Missnek kell segíteni, mert... Ha megveszünk a Dakinak a barátait, akkor több pénzt kapunk. Akkor tudunk csinálni pici gyerekeket. Ki az hol van? Ott a Tuckazon. És 225-be kerül. 200. Igen, meg most nem tudom mennyi van, mert nem jelzi. Itt van valami. De te... Mire való, hogy a kardokat oda betegyük a csapot? Tehát nem is a 1500-at kellett megvenni, hanem a $25. Mennyi pénzünk van? Nekem 77. Hát ez nem csak a tiéd, hanem ez ilyen közös. Kapunk e-mailt. You got mail. Megállt a kacsa. Gyere ide, mert akkor mondok valamit, aki ki fogja szedni az egész csontodat. Ez az enyém? Hát de fú, hogy a... Ami? Emily? Na! 112. Elviszem menni. Hogy vagy ma? Szólj, hogy a 225. Én most emelni kell. Jaj, itt van a bátyám. Jó, mennyi pénzünk van így? 162, nagyon sok van, abban tudok venni a Teslát. 167. 168. 169. Amúgy nekünk 660, 130. nekünk 666 van. 666. Nem, Jó, nem 666. Ja. 600. 666. 666. Veszek egy kicsent. Ez egy kaktusz. Na, ott vagy leállítottam a videót. Megnyomjam azt, hogy load. Nem kell. Mert én már... Ja. Most megnyomhatod a húst, megnyomhatod. Tényleg, paci, mennyi pénzünk van? 126. Öcsök. Hogy használjam én a saját számít. Ezt én vettem meg, ezt a számítógépet. Nem, hogy te vetted meg. Nem, én vettem meg, mert én egy gamer vagyok. De hülye vagy. Egy hülye vagy. De
is. Ja, amúgy Veszek most neki minden- egy ágyat. Ja, és nézzük, mi nem telefonunk. Ne arra költsd a pénzt! Hát de kapunk pénzet, ha veszünk neki ágyat, ugye? Nem kell. Az igaz, hogy mi nem ő telefonon játszunk, hanem gépen. Aha, persze. Kajakgépen. Ha gépen játszunk. Most egy gyakorlítva magunk. És ne gondolt, hogy kell esíteni. Ember, álljál már meg, létszi. Ja, álljam. Állj meg, vagy akkor megütlek. Hú, nyom. Mi van, nyom. What the? Are you serious right now, bro? Léci, legyél már csendbe, könyörgöm. Isten Amúgy áldjon nekem meg. 155 pénzem van. Mennyi? Az 55. Milyen 155? 56? Az 56. Az 56. Va. De ez mit csinál, ha beletesszük a swordot? Mi teszel bele, mi? Ja? A pof... Nem. A kacsát fogjuk... a végén majd a kacsát fogjuk beletenni oda. Igen. Majd a békönnek a rómja kéne, mert azt tudod, az PS-ezik, azt így ad sok pénzt. Ja, amúgy a Baconnek van PS-e. Köszi. Mennyi pénzünk van? 72. 172. Hogy mi? Milyen 72? Az nem értem. De 72, ha nincsen nem 172 ember. Vak vagy? Közben 100-at mutatod. Milyen 100-at? Efi lehet megvett valamit.